Nőhet a termőterület. Az Unió által támogatható kultúra lett a burgonya. Országosan alig 10 000 hektáron termesztik, ezért fontos a változás. Brexit. Nagy-Britannia kilépése az Unióból jelenleg még semmilyen jogi hátrányt nem jelent a most kiutazóknak. Ez azonban 2017 márciusa után megváltozhat. Karácsonyi adománygyűjtés. A december 22-éig tartó akció során tartós élelmiszereket, tisztító és tisztálkodószereket, játékokat és édességeket vár a Vörös Kereszt. Az Unió által támogatható kultúra lett a burgonya. A Kölcsei Televízió híradóját látják. Köszöntöm Önöket! A Földművelés ügyi minisztérium kezdeményezését és döntését a mezőgazdaságból élők örömmel fogadták. Mára ugyanis egyre kevesebben foglalkoznak a növény termesztésével. Az országos termőterületek alig érik el a 10 000 hektárt. Ezért fontos a változás. Hangzott el a Debreceni Egyetem Agrárkutatóintézetek és Tangazdaság Nyíregyházi Kutatóintézetének tudományos tanácskozásán. Burgonya, krumpli, kolompér vagy éppen pityóka, a keményítőben gazdag gumójáért is termesztett növény alapvető élelmiszer hazánkban. Az 1920-as években burgonya nagyhatalom volt Magyarország, azon belül is Szabolcs-Szatmár-Bereg megye. Azonban mára egyre kevesebben foglalkoznak a növénnyel, hangzott el a Debreceni Egyetem Agrárkutatóintézetek és Tangazdaság Nyíregyházi Kutatóintézetének tudományos tanácskozásán. Jelenleg ott tartunk, hogy a burgonya termőterület Magyarország szinten megkérdőjelezhető, hogy elérje a 10 000 hektárt, tehát óriási visszaesés történt. Ennek hátterében többek között az éghajlatváltozás áll, hiszen az valamennyi növényt, így a burgonyát is megviseli, ezért az agrárkutató intézetekben többek között a krumplival is kísérleteznek, tette hozzá az igazgató. A burgonya alapvetően egy csapadék és hidegkedvelő növény, na most nyilván tisztában vagyunk Magyarország éghajlatával, hogy ez nem egészen erről szól, viszont sajnos a talajok nedvességtartalma, illetve a légköri asszály olyan mértékű, hogy a burgonya ehhez kevésbé tud alkalmazkodni. Ez volt az egyik faktor, amit vizsgáltunk, illetve folyamatosan vizsgálunk, illetve hát a másik azok a biotikus tényezők, például a vírusok, amik megtámadják a burgonyát, és ezáltal jelentős mértékű leromlást okoznak. A növénykísérletekben hazai cégek és szlovák szakemberek is segítenek. Az ő munkájukat ismerték el a nyíregyházi tanácskozás után. A Vescsik Vilmos díjat, valamint az intézet emlékérmét is átadták. Az együttműködés megkezdődött valamikor 1992. évben. Azótától együttműködünk, és próbálkoztunk mindenféle témákban. Most az utolsó években volt nekünk 2 határmenti projektunk, amelyet tudtunk végrehozni és be is fejezni. Most beadtunk megint egy határmenti projektet, ami az energetikai növényekkel foglalkozik. A közelmúltban az étkezési burgonya is a termeléshez kötött támogatásra jogosult kultúrák közé került. A Földművelésügyi Minisztérium a minőségi krumpli előállítását akarja biztosítani, a támogatással akár a termőterületek mértéke is nőhet. Rendkívülinek számít a 2016-os év az Európai Unió szempontjából. A Brexit és Donald Trump amerikai elnök megválasztása is befolyásolja a továbbiakban a közösség működését. Hangzott el a Europe Direct tájékoztatási központ kerekasztal beszélgetésén. Nagy-Britannia kilépése az Unióból jelenleg még semmilyen jogi hátrányt nem jelent a most kiutazóknak. Ez azonban 2017 márciusa után megváltozhat, közölte a Külügyi és Külgazdasági Intézet szakembere a rendezvényen. Kerekasztal beszélgetésre várta az érdeklődőket a Europe Direct tájékoztató központ. A már 7. alkalommal megrendezett találkozó témája idén az unió jövője volt. Ez a kerekasztal beszélgetés minden évben valamilyen aktuál politikai, Európai Uniót érintő aktuális politikai kérdés dolgoz fel. Jelenleg viszont úgy gondoltuk, hogy a 2016-os év egyébként is ilyen úgymond rendkívülinek számít, hiszen megtörtént 2 olyan dolog, amire nem sokan számítottak. Egyrészt az, hogy a brittek, mondhatjuk, hogy a józan észre szembe menve a Brexit mellett döntöttek egy népszavazás alkalmával, illetve Donald Trumpot választották meg az USA elnökének. A kerekasztal beszélgetésen a Brexit előzményeiről a Külügyi és Külgazdasági Intézet kutatója Csornai Zsuzsanna tájékoztatta az érdeklődőket. Idén június 23-án népszavazáson dőlt el, hogy amíg 1973-ban csatlakozott Nagy-Britannia kilép az Európai Unióból.
Az előzetes közvéleménykutatások alapján várható volt ez az eredmény, mégis sokakat meglepett a kilépés híre, főleg az uniós tagállamok vezetőit. A Brexitnek több éves előzményei vannak, tette hozzá a kutató, ilyen például a 2008-as pénzügyi, a 2014-es ukrán és a 2015-ös migránsválság. Jelenleg még jogilag semmilyen hátrányát nem érezheti az, aki az Egyesült Királyságban szeretne munkát vállalni. A kilépés folyamata majd csak márciusban kezdődik, hangzott el az előadáson. A Brexit egy elég hosszú folyamat lesz, még tulajdonképpen nem is indult el ez a tárgyalási folyamat az Egyesült Királyság és az Európai Unió között. A magyarok részéről természetesen itt azért elég nagy számú munkavállalóról beszélünk, akit ez érinteni fog. Azért nem tudnék most még konkrétumokat mondani, mert egyrészt csak ígéretek hangzottak el az Egyesült Királyság részéről is. Akik jelenleg bent tartózkodnak az országban, ők olyan ígéretet kaptak, hogy egyenlőre nem bántják az ő jogállásukat. Hogy később hogyan egyeznek majd meg az EU-s vezetők, illetve a brit kormányzat, ez majd még a jövő kérdése lesz. A gazdasági hatásairól még csak előrejelzések vannak, de a Brexitet még számos jövő évi döntés befolyásolhatja. Csornai Zsuzsanna kutatása szerint ilyen például a 2017-es francia, holland és német választások, illetve a transatlanti kapcsolatok alakulása, amelyet nagyban befolyásol a novemberben megválasztott új amerikai elnök is. Idén is elindította a hagyományos karácsonyi adománygyűjtési akcióját a Magyar Vöröskereszt megyei szervezete. A december 22-éig tartó gyűjtés során elsősorban tartós élelmiszereket, tisztító és tisztálkodó szereket, tiszta ruhaneműket, játékokat és édességeket várnak a felajánlóktól. A Vöröskereszt munkatársai és önkéntesei az eddig megszokott helyen, a Nyírplázában kialakított helyiségben fogadják az adományokat. Tavaly csak nem 9000 családhoz sikerült eljuttatni az egység csomagokat, amelyekben többféle cikket, például élelmiszert és tisztítószereket is elhelyezett a segélyszervezet. Ebben az adománygyűjtő akcióban várunk pénzadományt, tartós élelmiszert, tisztítószereket, édességet, mosott és vasalt ruhát, játékokat, olyan dolgokat, amiről úgy gondolja bárki, hogy számára már esetleg felesleges, vagy nyilván a pénz, a tartós élelmiszer az nem, viszont úgy gondolja, hogy megteheti azt, hogy más emberen, rászoruló embereken, embertársaikon segítsen. A megyei igazgató elmondta, egész évben érkeznek a Vöröskereszthez az adománykérő levelek, a legtöbb rászoruló leginkább ezekben a dolgokban szenved hiányt. Ilyenkor, amikor közeledik a karácsony, mindenki arra törekszik, hogy a családja számára egy szeretetteljes, békés ünnepet tudjon biztosítani, még akkor is, hogyha az egész évüket, vagy lehet, hogy az életük jelentős részét a nélkülözés jellemzi. A segélyszervezet a beérkezett adományokat kiegészíti, majd egységcsomagban juttatja el a rászorulókhoz. A Vöröskereszt munkatársai december 22-ig minden nap 10 és 18 óra között várják az adományokat a Nyírplázában. A nyíregyházi Kállai gyűjtemény alapítója, a Kállai Kristóf születésének 100. évfordulója alkalmából kiállítás nyílt szerdán a megyeszékhelyen. A tárlatról hamarosan, előtte nézzük, mi lesz még a folytatásban. A hétfői meccsen elszenvedett 5-1-es vereséget követően második mérkőzésén is kikapott a spanyol csapattól a magyar futsal válogatott. A nyíregyházi találkozón 4-1-es félidő után 6-1-re nyertek az Európa-bajnoki címvédő világranglista második vendégek. Ötször javította meg a veterán magyar csúcsot a plusz 105 kg-os súlycsoportban a nyíregyházi Molnár Miklós egy nemzetközi súlyemelő versenyen. Az 55 esztendős sportember már a 2018-as budapesti Masters Európa-bajnokságra készül. A nyíregyházi Kállai gyűjtemény alapítója, a Kállai Kristóf születésének 100. évfordulója alkalmából kiállítás nyílt szerdán a megyeszékhelyen. A tárlaton a Magyar-Máltai Szövetség egykori elnökeként is tevékenykedő Kállai Rudolf használati tárgyait, például számára adományozott pápai emlékérmeket, díszegyenruhákat és kitüntetéseket is megtekinthetnek az érdeklődők.
Kállai Kristóf 1916. december 7-én született Nyíregyházán, édesapja Kállai Miklós, Magyarország 34. miniszterelnöke, édesanyja pedig Kállai Helén, Kállai Rudolfa, Nyíregyházi Erzsébet Közkórház első igazgató főorvosának lánya volt. Az ország német megszállása miatt Kállai Kristóf emigrációba kényszerült, és csak 1995-ben költözött vissza Magyarországra. Muzeális értékű magángyűjteményét az általa alapított Kállai gyűjteményben helyezte el. Ő körülbelül 50 évet töltött kint Rómában, emigrációban, amikor a német megszállás után, 44 után kalandos úton elhagyta az országot a családjával. A szűk családjával, ugyanis a tágabb családban nagyobb tragédiák történtek, így ő volt a legszerencsésebb, aki el tudta hagyni az országot, és 50 évet töltött Rómában, mint vatikáni szentszéki nagykövet, illetve a szuverén máltai lovagrendnek a tagja, illetve a magyar-máltai szövetségnek a tagja, és ő volt az, aki visszavezette a magyar-máltai lovagok szövetségét Budapestre, hiszen addig sok évtizeden át a magyar-máltai lovagok szövetsége kint emigrációban volt Rómában. Tehát ez az ő életének a legnagyobb keresztmetszete, hiszen az aktív éveit kint töltötte. A kiállítást már más helyszíneken is bemutatták, többek között Lengyelországban is. A magyar szervezők a Jaroszlavban lévő bencés apátság felkérésére állították össze ezt a vándorkiállítást, amelyen több a családhoz köthető relikviát mutat be. A kiállításban látható tárgyak szinte mindegyik a Kállai családhoz kapcsolható. Ugye Kállai Kristóf, aki a Vatikánnal kapcsolatban állt a munkája miatt, ugye a máltai lovagrend követeként. A kiállításban ugye ehhez kapcsolódóan pápai érmeket, jubileumi érmeket láthatunk, pápai kitüntetéseket és a máltai lovagrendhez kapcsolódó tárgyakat. A kiállítás várhatóan jövő márciusban átkerül a Besenyei téri, jelenleg felújítás alatt álló Kállai kúriába. Egy fiatal nyíregyházi tehetség, Söbők Réka festőművész kiállítása nyílt meg az Art Missio Alapítvány galériájában. A végzettsége szerint szobrász és alkalmazott látványtervező művész stílusát tanulmányai összegzése adja. Vászon képeit egy újfajta egyedi technikával készíti. Tárlata január 3-áig látogatható a galériában. Újabb fiatal nyíregyházi tehetség mutatkozott be az Art Missio Alapítvány galériájában. Itt folyamatosan biztosítanak lehetőséget a művészeknek, több korosztályt is megszólítva. Népszerűségüket bizonyítja, hogy már a jövő évre is vannak kiállítók. Már több mint egy éve vagyunk itt, és nemzetközi tárlaton mutatjuk be a minket körülvevő festményeket. Ezen belül mindig egy fiatal tehetségnek igyekszünk kéthetes, háromhetes bemutatkozási lehetőséget biztosítani, aki most a Söbők Réka, nyíregyházi művészünk, és az ő kiállítása lesz itt látható. Két héten keresztül, azaz január 3-áig megtekinthető naponta. A nyíregyházi tehetség Kaposváron és Egerben folytatta művészeti tanulmányait. Végzettsége szerint szobrász és alkalmazott látványtervező. Ez nagy hatással van egyedi, perspektívikus munkáira. Egyéni stílusát tanulmányai összegzésének köszönheti. Úgy készítem ezeket a képeket, hogy kiválasztom az alapot, ami ugye tapéta vagy vászon, és azután elmegyek fotózni. Mindig abban a városban fotózok, ahol éppen élek, ezt ugye a kép címek nagyjából mutatják is. És aztán a legjobban sikerült képeket így átrajzolom az alapra, és aztán az alap színeihez igazítottan elkezdem megfesteni ezeket. Ugye nyilván itt változnak a színek, a formák, az árnyékok egy kicsit is, és én ezt azért szeretem nagyon csinálni, mert ez egy ilyen egészen mély meditatív állapotba hoz, ahogy a kis apró rácsokat festegetem. Rékának idén már több kiállítása is volt, szeretné minél több helyen bemutatni munkáit, hogy sokan megismerjék azt az új technikát, amit képei készítésénél alkalmaz. A jövőben több új műfajban is szeretne alkotni, például gesztus és absztrakt festészettel foglalkozik majd. Jelenlegi tárlata január 3-áig látogatható.
A hétfői meccsen elszenvedett 5-1-es vereséget követően második mérkőzésén is kikapott a spanyol csapattól a magyar futszál válogatott. A nyíregyházi találkozón 4-1-es félidő után 6-1-re nyertek az Európa-bajnoki címvédő világranglista második vendégek. A 100. válogatottságát ünneplő Harnics Ákos köszöntésével indult a mérkőzés, amelyen a vendégek azonnal magukhoz ragadták a kezdeményezést. Az első percekben jól őrizte kapuját a magyar csapat, a 6. percben azonban Bálsarov egy villanás után megszerezte a vezetést a vendégeknek. Egy perc múlva megduplázták előnyüket a spanyolok, egy szöglet után Márti lőtt Matkovics kapujába. A 9. percben egy szép akció végén Castellano volt eredményes, 0-3-ra módosítva az állást. A 14. percben szépített a magyar válogatott, egy baloldalról belőtt labdát Klacsák Bence vágott a spanyol kapuba. A félidő utolsó percében újabb gólt lőttek a vendégek, egy szögletet követően García volt eredményes. A második félidő kiegyenlítettebb játékot hozott, de a 34. percben újabb gólt lőttek a spanyolok, Bálsarov szerezte saját maga második, csapat 5. gólját. A végeredményt egy szép összjáték után a szintén duplázó Márti állította be a 36. percben. Egyértelműen jobb védekezést vártuk a mai mérkőzésen. A számok alapján ez nem történt meg, de az is igaz, hogy spanyolok talán még jobban játszottak, mint tegnap. A második meccsen is gólszerző Klacsák Bence szerint az eredménytől függetlenül javulni tudtak az első mérkőzéshez képest. Fáradtabbak voltunk, vagy le meccs a lábunkban volt, egy 24 órás volt a két meccs között, úgyhogy fáradtabbak voltunk, nehezebben, mert a bemelegítés is, de amiket megbeszéltünk a meccsőt, azokat majdnem sikerült betartani, és olyan buta hibákban nem kaptunk gólt, mint tegnap. A világ legjobb helyére mindig nagyon nagy élmény játszani, és sokat lehet tőlük tanulni, fejlődni, az ilyen meccsek mindig nagyon hasznosak a felkészülésbe. Abszolút érződik, hogy ők más szinten futballoznak, más sebességgel játszanak. Jó meccsek voltak, sokat lehetett belőle tanulni, és majd reméljük hasznát veszik az EB-selejtezőkön. A magyar válogatott tagjai közül egy játékos szerepel Szabolcs-Szatmár Bereg megyei csapatban, Nagy Imrét Nyírgyulajból válogatta be a szövetségi kapitány. Nagy élmény volt számomra a világ egyik legjobb csapata ellen játszani. Meg is látszódott a mérkőzésen, hiszen sajnos 6-1-re, illetve 5-1-re kikaptunk. Elég sokat kellett futni, így, de nagyon számomra, hogy ellenük játszottam. A magyar futszál válogatott jövő év áprilisában Azerbajdzsán, Bosznia-Hercegovina és egy elős selejtezőből érkező csapattársaságában játszik selejtezőtornát, amelynek tétje a 2018-as szlovéniai Európa-bajnokságra való kijutás. Ötször javította meg a veterán magyar csúcsot a plusz 105 kg-os súlycsoportban a nyíregyházi Molnár Miklós egy nemzetközi súlyemelő versenyen. Az 55 esztendős sportember már a 2018-as budapesti Masters Európa bajnokságra készül. Molnár Miklós ifjúsági versenyzőként felállhatott a világbajnoki dobogó 3. fokára, majd a felnőtt mezőnyben magyar bajnoki érmeket szerzett. Pályafutása befejezését követően a szeniorok között világbajnoki ezüstig jutott, aztán felhagyott a sportággal. 3 évvel ezelőtt tért vissza egy Európa-bajnoki 6. helyezéssel és egy szakításban elért magyar csúccsal, majd újabb szünet következett. Az 55 éves sportember az idei világbajnokságon tért vissza a súlyemelő dobogóra. Elmentem a senior világbajnokságra, a németországi Heinsheimben rendezték meg, és itthon már megmondja a két felkészítőm, a Fitchor József és a Simcsina Mihály is, hogy kissé önfejűen úgy döntöttem, hogy ha nem nyerek, akkor nem csikol engem, hogy második vagy harmadik leszek. Nyerni szerettem volna, a legmagasabb kezdősúlyt diktáltattam be, amit 3-szor elrontottam. De nem várhattam igazán csodákat, csak mondom, az agy felülírja sok esetben az izmot, és 3-szor betlisztem. De viszont az eredmény bennem volt. Molnár Miklós november végén a kazincbarcikai Szabó Ferenc nemzetközi emlékversenyen 5-ször javított országos csúcsot úgy, hogy szakításban 95, lökésben pedig 115 kg-ig jutott. Ezeket a csúcsokat még sófoljuk egy picit. Van, aki azt mondja, hogy képes lehetek a korosztályom világcsúcsára is, de maradjunk abban, hogy javítgassuk a magyar csúcsokat feljebb-feljebb. Mivel a 2017-es Masters világbajnokságot Új-Zélandon, az Európa-bajnokságot pedig Svédországban rendezik meg, a költségek miatt azokat kihagyja a súlyemelő, aki így a 2018-as budapesti kontinens viadalt célozta meg. Molnár Miklós még elmondta, hogy edzőként is szeretne visszatérni a sportág vérkeringésébe. Híradónk végén nézzük a legfontosabbakat még egyszer röviden.
Az Unió által támogatható kultúra lett a burgonya. A Földművelésügyi Minisztérium kezdeményezését és döntését a mezőgazdaságból élők örömmel fogadták. Mára ugyanis egyre kevesebben foglalkoznak a növény termesztésével. Az országos termőterületek alig érik el a 10 000 hektárt, ezért fontos a változás. Rendkívülinek számít a 2016-os év az Európai Unió szempontjából. A Brexit és Donald Trump amerikai elnök megválasztása is befolyásolja a továbbiakban a közösség működését. Nagy-Britannia kilépése az Unióból jelenleg még semmilyen jogi hátrányt nem jelent a most kiutazóknak. Ez azonban 2017 márciusa után megváltozhat. Idén is elindította a hagyományos karácsonyi adománygyűjtési akcióját a Magyar Vöröskereszt megyei szervezete. A december 22-ig tartó gyűjtés során elsősorban tartós élelmiszereket, tisztító és tisztálkodószereket, játékokat és édességeket várnak a felajánlóktól. A Kölcsei Televízió híradóját látták december 7-én szerdán. Friss hírekkel holnap is várjuk Önöket, műsorainkért és további hírekért, addig is látogassák honlapunkat. Én köszönöm szépen a figyelmüket, viszontlátásra! Holnap változóan felhős időre számíthatunk, a magasban igen meleg levegő érkezik fölénk, emiatt az éjszaka képződő köd és felhő napközben is tartósabban megmaradhat. Az éjjel gyengén és közepesen felhős időszakok, valamint területek váltakoznak, párássá válik a levegő, köd is képződhet. Csapadék nem valószínű, a változó irányú szél gyenge marad, a legalacsonyabb éjszakai hőmérséklet már mínusz 8 fok körül alakul. Holnap napközben gyengén és közepesen felhős időszakok, valamint területek váltakoznak, az esti óráktól párássá válik a levegő, húszálingózás előfordulhat. A délnyugati szél helyenként megélénkül, délutánra mínusz 1 fokig emelkedik a hőmérséklet, hidegfronti hatás van térségünkben. Pénteken a magasban továbbra is meleg levegő érkezik fölénk, emiatt az éjszaka képződő zúzmarás köd és az alacsony szintű rétegfelhőzet tartósabban megmaradhat, emiatt napsütésre inkább csak a délutáni órákban számíthatunk. A hét végén az időjárási frontok már elérik térségünket, változékonyabbra fordul időjárásunk, jelentős enyhülésre, esőre, záporra viszont csak hétfőn számíthatunk. A jövő héten ismét egyre hidegebb levegő áramlik fölénk, így a hét közepére visszatér a hideg, igazi téli idő.